six left minor for the Caracos. One. Nagyon sok szeretettel köszöntöm az Eurosport nézőit, Magyar Bencét hallják. A Barum Rallyt tudjuk magunk mögött, és jön egy kis összefoglaló. Elsősorban a Koda gyári csapat szempontjából nézzük, hogy mi is történt ezen a versenyen, és foglalkozunk majd nem is olyan keveset a gumikkal. Meglátjuk, hogy mennyire nehéz volt a gumiválasztás bizony. Nagyon különleges verseny, ezt mondja egyébként Kopecky is. Valószínűleg a legnagyobb motorsport esemény egész Csehországban, még akkor is, hogyha a MotoGP ugye minden évben vendégeskedik Brünóban, de itt sokkal több a néző, mint ott. Hát ugye nagyjából ilyen 200 ezer eladott jegy jellemzi a Barum Rallyt. És hát itt vannak ők hárman, Kopecky, Henninen és Mikkelsen, akikkel majd egy kicsit többet fogunk foglalkozni. A Rally Slimben kezdődött péntek éjszaka, vagy késő este, a sötétben rendezett szuperspeciálissal, ahol azért esett az eső szépen, és ugye azért is volt különleges ez a szuperspeciális, mert beleszámított az értékelésbe, tehát a végeredmény szempontjából nagyon nem lehetett itt sem hibázni. Szokták mondani egyébként is, hogy szuperspeciálisokon általában megnyerni nem, viszont elveszíteni annál könnyebben lehet egy-egy rallit. És akkor térjünk rá a gumikra. A Michelin technikusai nagyon-nagyon komoly munkában voltak, a mérnökökkel folyamatosan egyeztettek, hiszen nem lehetett tudni, hogy attól függetlenül, hogy a szervizparkban például esik az eső, lehet, hogy fönt a gyorsaságikon éppen süt a nap. Nagyon-nagyon változatos időjárás, de ezt is megszokhattuk egyébként a Barum esetében. Nem ritka az, hogy ilyen körülmények fogadják a versenyzőket. Ugye elsősorban a slickek, az intermediate vagy az esőgumik, ezek közül kellett választani a pilótáknak. Kopecky azt mondja, hogy úgy gondolom nem túl nehéz a választás, nagyon nagy eséllyel esni fog majd az eső a gyorsaságikon, úgyhogy mi a biztonságosat választjuk, és intermediate gumikkal megyünk majd ki. És hát itt látjuk, hogy csöpörög az eső fönt a gyorsaságin, pedig süt a nap és szárad a pálya, úgyhogy nem annyira volt ez optimális az intermediate gumiknak. Henninen, hát hogy most ő okos volt, vagy szerencsés, azt mindenki döntse el maga, de ő volt, aki slickeket rakatott föl lent a szervizben, természetesen meg voltak vágva ezek a slickek, ki volt nyitva a mintájuk, hogy azért valamennyire elvezessék a vizet, ami víz még ugye található volt a pályán. Itt a Slusovicén készült képeket láthatjuk, majdnem teljesen száraz körülmények között kellett versenyezniük, és Henninennek ez igenis jól jött. Kopecky egyébként úgy gondolta, hogy az intermediate-ekkel jól óra tett, mert hogy a 2-es és a 3-as gyorsasági szakaszt is ezeken az abroncsokon kellett teljesíteni, és bár a Slusovice viszonylag száraz volt, attól függetlenül a 3-as gyors az lehetett nedves, hiszen ott sokkal több volt az erdei rész. Itt vannak Kopeckyék. 2009-ben és 2011-ben tudott nyerni Barum Rallyt Jan Kopecky, de hát nem annyira működött egyébként az ő stratégiája, mert itt az első két gyorsasági szakaszon majdnem fél percet veszített, ami azért ezen a szinten katasztrófa.
András Mikkelsen, ős intermédiát gumikat választott. Második idő, kettes gyorsan tőle, 1,3 másodpercet kapott mindössze Hamiltontól, a hármas gyorsat meg megnyerte, úgyhogy valahogyan az ő intermédiát gumiai jobban működtek, vagy talán egy kicsit bátrabb volt, mint Jan Kopecky, ki tudja ezt most már így utólag megmondani. Egyébként egyöntetően a teljes mezőny az első két gyors után arra panaszkodott, hogy rosszul választotta a gumit, és hát azért elég sokféle opció és variáció megtalálható volt a versenyautókon, még Hänninen is, aki megnyerte a kettes gyorsot, még ő is arra panaszkodott, hogy rossz volt a gumi választása. Itt van Tomasz Kostka, aki megnyerte a szuper speciálist, és hát ugye a verseny legelején érde állt. Ő egyébként egy inkább pályaversenyzői múlta büszkélkedő pilóta, Formula Renault-ban ment, IGP-ben ment, és a Le Mans 24 óráson, tehát a hosszú távú versenyzésben is megmutatta magát és a tehetségét. Viszont a szombati valódi rally pályák már azért annyira nem kedveztek neki. Hármas gyors után, ettől függetlenül még ott volt a harmadik helyen. Kopecky érkezik Otrokovicébe, ahol a Service Park volt, és hát itt most egy nagyon-nagyon nehéz döntés következik, hiszen négy gyorsasági szakaszt kell teljesíteni ugyanazokkal a gumikkal. Hát erről kapunk majd néhány információt. Nem tudom, mondja Kopecky, tényleg nem tudom. Ezek a hegyek itt őrületesek. Az egyiken lehet, hogy esik az eső, a másikon meg süt a nap. Úgyhogy a legjobb az, hogyha az ember földob egy pénzérmét, és az alapján dönti el, hogy milyen gumikat tegyen föl. Jannik Wilcox segíti Kopecky munkáját a gumiválasztással, ő egyébként a 31B Micheleneket javasolja, de elő vannak készítve az SA01-esek is, valószínűleg az lenne a legjobb, mondja, hogyha az SA01-ek mennének előre, a 31B-k meg hátra. És hát itt be is rajzolta Jannik a mérnök a Michelin technikusának, hogy hogyan is kellene vágni azt a gumit, hogy megfelelő legyen. Itt pedig Dominik Brávi, a Michelin mérnöke, és Hänninen mérnök Erik Momi, azok, akik beszélgetnek. És döntik el azt, hogy milyen abroncsok kerüljenek az autókra. Hát nem egyszerű a feladat, és tényleg azért rejt magában kockázatot, főleg így, hogy négy gyorsasági szakaszt kell kibírni, mondjuk úgy, hogy hat gumival, mert azért aki tényleg a biztonságot tartott a szem előtt, az két pótkerékkel indult neki ennek a négy pályának. Mikkelsen érkezik, két puha slicket tett föl előre, nem is lett megvágva az a két slick, hátul pedig ugyanezek, csak nyitott mintákkal, tehát vágott slickekkel. Viszont nem annyira működött ez a kombináció itt a ködös esős gyorsaságon, a hetes gyorson, úgyhogy itt 21 másodpercet kapott Mikkelsen, és visszacsúszott a harmadik helyre. Hänninen az ő slickjeit sokkal jobban megvágták, és sokkal jobban kinyitották a mintákat, meg megfelelően jobb is lett a tapadása ezen a 20 km hosszú hetedik gyorsasági szakaszon, és ez volt az a gyors, ahol visszavette a vezetést András Mikkelsentől. Hát ide nem csak vezetési tudás, hanem elég komoly szintű bátorság kell. Vigand, hát ő először van a Barum Rallyn, nem nagyon van tapasztalata ezekről a gyorsasági szakaszokról, amelyek egyébként nagyon-nagyon technikásak. Nézzük, hogy mi történt vele ezen a gyorson. Jaj,
Hát felúszott az autó, és a hátuljával eltalált valószínűleg egy fát. Szerencsére azért ez ijesztő volt nyilván, de szerencsére volt hova esni. Nem pedig rögtön az erdő volt ott, Wigan tudta is folytatni. Robert Barabel az ír, na ő már volt egyébként itt a Barum Rallyn, szóval ő már ismeri ezeket a gyorsakat, meg azt, hogy mire lehet számítani. Izgalmas pillanat, nagy mázlégypontot értek véget a fák, ahova Barabel beesett. Ő is folytatni tudja természetesen, 55 másodpercet ettől függetlenül veszített ennél az esetnél. Tosh Yarai, neki is volt egy ilyen útról lecsúszása, amiről sajnos nincsen képünk. De ugyanígy a hetes gyorson azért ő is ráijesztette a navigátorára. Jarkko Nikara, hát szegény ő járt a legrosszabbul, mert leestek az útról, és utána még az autójuk is kigyulladt. Az érkező versenyautók között ott volt Matic Misi Evója és Rongics Attiláék is pont akkor jöttek, úgyhogy még ők adtak neki poroltót a hírek szerint. Ők segítettek eloltani a Subarut, itt pedig megint Ján Kopecky autójában ülünk. Ő is átélt izgalmas pillanatokat, azért ezekből a képekből ez elég jól kiderül. Na hát ilyen látási viszonyok az erdőben, ködben, esőben. Ezért is kell a tapasztalat ezeken a pályákon, a jó itiner és nagyon komoly mennyiségű bátorság. Hänninen vezet, Kopecky meg ott van mögötte. Szép kis csata alakul ki a Skoda Motorsport házatáján. Hallgassuk, hogy mit mond Kopecky, aki egyébként a cseh bajnokságra is gondolt ezekben a pillanatokban. Hát természetesen érdekel mind a két dolog, nagyon nehéz, mert szeretném megnyerni a cseh bajnokságot, és természetesen szeretném megnyerni ezt a versenyt is. Körülmények nagyon trükkösek, megpróbálom célba érni a mai napon, és aztán majd, hogy holnap mi lesz, azt meglátjuk. A Skoda UK csapatnál pedig Mikkelsen elég boldogtalan volt, nagyon sok időt veszített a hetes gyorsan a gumik miatt, és azért voltak problémái az itinerével is. Hát meglátjuk, hogy fog-e még mosolyogni itt a Barumon András Mikkelsen. Rövid reklám jön, aztán folytatjuk. József Kopecky, igen, ő József Kopecky, Ján Kopecky apukája, aki egyébként szerelőként segíti Ján versenyzését, és hát a maga idejében azért ő hegyi Európa bajnok volt, nem akármilyen versenyző volt ő sem. Azt kell mondanom, hogy ő a legfontosabb ember, ugye volt Európa bajnok hegyen, és nagyon sok mindent adott nekem, és nagyon sok támogatást, tanácsot, mindent, amire szükségem lehet. Szóval a papa is ott sürgölődött Kopecky autója mellett, Ján Kopecky autója mellett. Itt pedig megint Juha Hänninenékkel a 9-es gyorson, ami egyébként ugyanaz volt, ugyanaz a pálya, ami a 7-es is, a Teszák nevű. Fantasztikus időt autózott Hänninen, és meg is nyerte egyébként ezt a gyorsasági szakaszt, nagyon bátran versenyzett. Hiszem a körülmények inkább kedveztek neki, mint Kopeckynek. Itt már ugyanazokkal a gumikkal Kopecky is, mint Hänninen, de a gyors végén, a legcsúszósabb részén a pályának 8 másodpercet veszített Ján Kopecky. Hát a függetlenül második helyen állt még ekkor is, de a hátránya több mint 10 másodperc volt. András Mikkelsen a felhőben. Másodjára sem igazán sikerült neki áttalálni ezen a gyorsasági szakaszon. Nem volt egyébként önbizalma, nem bízott az itinerében. Újabb 17 másodpercet veszítette miatt. És hát nagyjából ekkor már azért az tiszta volt, hogy Mikkelsen 2012-ben nem fog Barumot nyerni. És továbbra is várni kell az ő első aszfaltos sikerére.
több mint fél perc volt Henny nem mögött a lemaradás, illetve közel fél perc, bocsánat, a lemaradás. A Kostka volt a negyedik, Román Kresta az ötödik helyen állt, aztán Barabel Kruda, Tarabos Aigner és Mihály Szolovov az első 10 sorrendját, Szolovov már több mint 4 perces hátrányban. Pedig már a Service Park képe Jotokovicéből. Hallgassuk ilyen Kopeckit. Azt mondtam magamnak, hogy ilyesmi azért történt, ilyen a rally. Nagyon jól ismerem ezeket a gyorsokat, ismerem ezt a versenyt ilyen körülmények között, amikor minden változik, erre nagyon nagy szükség van. És hát... próbálunk csatázni az első helyért, mondja Kopeckit. Hát ez a 11 másodperc végül is nem a világ vége, de azért némi előny Henninen mellett. Mikkelsen jön. A második napot nagyon rosszul kezdte. Két defektet kapott, és több mint 4 percet veszített. Visszacsúszott a 10. helyre. Megpecsételte ezzel gyakorlatilag a sorsát. Elengedi az érkező csapattársat. Andreas Mikkelsen nagyon sportszerűen és jó helyen tudott félreállni. A defekteknél meg úgy volt, hogy először kapott egyet. Ezt kicserélték, visszaültek, mentek tovább, kapott még egyet, megint meg kellett állni, kicserélni, szóval ezért veszített. Hát nem is 4, inkább 5 perc lesz az egyébként így emlékeimből. Ez rémlik. Itt pedig Román Krestát látjuk. Harmadik helyért csatázott Kresta és Tomasz Kostka. 8 másodperccel volt Kostka előtt a Román Kresta. Jan Kopecky úgy döntött, hogy inkább biztonságosan próbál közlekedni és próbál célba érni. Ettől függetlenül azért egyáltalán nem ment rosszul. A cseh bajnoki címet még a szombati nap végén megnyerte a bónuszpont rendszernek köszönhetően. Úgyhogy elméletileg már siethetett volna kicsit jobban is, de hát nem akart kockáztatni Kopecky. Kellettek neki a pontok az IRC-ben is. Wow, Henninen! Te jó ég ebben a balosban, azért ez elég komoly mák volt. De nagyon eltökélt Juho Henninen, hihetetlenül eltökélt és bátor. Tetszett neki ez a gyors is, meg a következő is, amelyet ugye élőben láthattunk az Eurosporton. A Maják gyorsasági, ez volt a neve. Nem emlékszem, a 12-es volt.
No, I think he has decided to himself that he's. Kopecki azt mondja, hogy nem tudom, miért döntött így, de egymaga döntött így, hogy vagy megnyeri, vagy nem ér célba. Szerintem ez túl nagy kockázat. A gyorsaságik nagyon tempósak, és kezdenek nagyon veszélyesek lenni. Főleg akkor, ha az ember ilyen tempót diktál, mondja Ján Kopecki a csapattársról. De hát ők egyébként nagyon jóba vannak. Megint Kopecki ezúttal Henninenről. Egy különleges srác, nagyon sok időt töltünk együtt versenyeken és versenyeken kívül is. Elmondhatom, hogy barátok vagyunk az élet minden terén. Henninen is ezt mondja, hogy nagyon nyitottak vagyunk, megbeszéljük a gumiválasztást, nem titkolózunk, és egy fair, őszinte játékot játszunk egymással. Abszolút barátok vagyunk a versenyeken kívül is, de a versenyeken azért mondjuk, hogy riválisok is, ez nem befolyásolja egyáltalán a barátságunkat. Megbeszélünk egymással mindent, tényleg nagyon fair a kapcsolatunk a csapaton belül is. Nagyon jó, hogy ez így van, mondja Juho Henninen. Rövid reklám, aztán jövünk a harmadik résszel. Kopecki az autogramosztás alatt. Ő egyébként pályaversenyzőként kezdte. Első versenygép egy gokart volt. Ezt mondja ő is, 11 évesen kaptam egy gokartot, aztán váltottam pályaversenyzést, 19 lehettem, és szerettem volna valami újat ezután is kipróbálni, mert itt Csehországban, csak Brnóban és Mostban van versenypályánk, és nem nagyon engedhettük meg magunknak, hogy külföldön versenyezzünk Németországban vagy Franciaországban, úgyhogy ezért akartam ralizni, és most nagyon boldog vagyok, hogy így döntöttem. És hát cseh bajnok, tehát 2012-ben Ján Kopecki. Viszont ez a verseny nem sikerült jól számára. Egy de furán szól, de rosszul szól ez a motor. Hát egy olyan dolog történt vele, amit egyébként nem nagyon láttunk még Skodáknál, a Super 2000-es Skodáknál. Motorhiba miatt kellett félreállnia Kopeckinek. Így ért véget számára a baromra, hogy nem tudta tehát befejezni Ján Kopecki 2012-es versenyt. Henninen érkezik és látja, és hajtja őt Pavel Dressler, mutatja az oké táblát, és küldi a csapattársat, hadd menjen, ha már ők nem tudnak. Hát ilyen a rally, ezt mondja Pavel Dressler is. Kopecki meg a telefonon lóg. Kresta, neki is volt egy izgalmas pillanata. Ez az interneten egyébként megvan kívülről is, úgy sokkal izgalmasabb látni ezt. Így talán nem is tűnik olyan ijesztőnek, de kívülről azért elég csúnyán nézett ki. Megúszta. Kresta viszont veszítette egy kis időt itt, és Kostka ennek köszönhetően föl is jött rám, nagyon szoros csataig érkezett a második helyért. Aztán Kresta megrázta magát, és Kostka pedig megnyugodhatott, és bezsebelhette a harmadik helyet, tehát ott már nem nagyon kellett csatázni. Jaromír Tarabusz, aki végül a negyedik helyen zárt. Egyébként Kresta csapatában versenyzik Jaromír Tarabusz is. Itt van Tarabusz. A negyedik hely. Tehát Tarabusz szaldóján. Itt pedig Robert Barabo, aki annak ellenére, hogy lecsúszott az útról, még az első napon be tudott jönni az ötödik helyen. Így az ír Skoda importőr is boldog lehetett. Itt pedig Mikkelsent látjuk, halljuk. Biztos, hogy nem lesznek elégedettek ezzel az eredménnyel, hiszen a nyolcadik helyen zárták a versenyt. Ankara 340.
Aki pedig győzött, az Juho Hänninen és Mikko Markula egyes rajtszámú Skodában. Egészen hihetetlen versenyzést mutattak be, tényleg nagyon eltökélt volt Juho Hänninen. Íme a verseny végeredménye, tehát Kresta majdnem 2 percet kapott. De ettől függetlenül a második lett Kostka, a harmadik, aztán Tarabuz Parabol, ez a sorrend, az első 5 helyen Kruda, Aigner, Mikkelsen, Szolovov, Wiegand pedig még a 10-ben. Colin McRae trófeát pedig Jarkko Nikkara kapta, mert egészen elképesztően autózott, ő is volt harmadik ideje is gyorsaságin ezzel a hagyományos csoportos autóval. Jean-Pierre Nicola adta át neki ezt a nagyon szép trófeát. És hát ezekkel a képekkel, a céldobogó képeivel búcsúzunk akkor most a Barum Rallytól, és maradjunk abban, hogy jövünk, hiszen 2 hét múlva következik a folytatás, és jön a Jalta Rally magyar indulóval. Én mostanra búcsúzom, Magyar Bencét hallották, a viszontlátásra, a viszonthallásra.